Sziasztok! Ez egy tavaszi clean-up, folyómentő akció, mégpedig az ártéri erdőben, a Tisza-tóhoz közel. És ebben a mai videóban azt láthatjátok, hogy hogyan érdemes megvalósítani egy olyan folyótisztító akciót, ahol a kiszedett hulladéknak a nagy része hasznosul, újra hasznosul. Ennek rengeteg trükkje van, és az évszakoktól is függ, hogy mit érdemes, milyen módszert érdemes alkalmazni. Most a tavaszi takarítás, tavaszi nagy takarítás van. Először hadd mutassam meg nektek, hogy körülbelül hogy néz ki egy ilyen szennyezett erdő. Egy-egy palack bújik ki, azért nem olyan nagyon sokkoló, de ha van szemet hozzá, akkor meg lehet látni, itt bizony az avar alatt azért bőven van. Mit csinálunk? Vajon végig megyünk zsákkal a vállunkon? Nem, keresünk egy helyet, ami körülbelül egy távolságban van minden szennyezett helytől. Tehát letettem a zsákot egy olyan helyre, ami azt gondolom, hogy kb. Úgy középen van, tehát egy ilyen 5-6 méteres sugarú körben elég jól lehet gyűjteni, és akkor elkezdem a vadászatot. Elkezdi az ember, kiveszi, és egy helyre dobálom ide magam mögé a palackot. Megfogok egy palackot, akkor egy picit tekerek rajta, nem sokat, egy kicsit, ránehézkedek, így sokkal kisebb, vékonyabb lesz, kevesebb helyet foglal a zsákban. Tehát keresem tovább a hulladékot. Ebben van valami. Kétféle folyadék lehet benne, ártalmas a környezetre vagy nem. A víz az például egyáltalán nem az. Elég egy kis szagolás, meg lehet állapítani, ez szaglás, hogy ez egy ilyen, gyakorlatilag a folyóvíz kitöltötte a flaskát, elég egy kis szaglás, megállapítottam, hogy ez folyóvíz volt, kiöntöttem, visszazárom, és ugyanoda dobom magam mögé, folytatom a gyűjtést. Egyébként meglepő, hogy milyen sok üvegben van folyadék, és ezeket azért nem visszük vissza a szelektálás helyre, mert nehézzé teszik az üveget. Azért egyszerűen kiürítjük, de akkor nem, hogyha olaj, vagy mosószer, vagy vegyszer van benne, akkor külön tesszük, mert akkor ez veszélyes hulladéknak minősül. Itt talán annyi a trükk, látjátok, leütöm a földet róla, nem viszünk haza jó erdei földet. Én 5 méteres sugárba készen vagyok. Nagyon kell vigyázni ilyenkor a felfelé álló ágakra, ezért sokszor védőszemüveget is veszünk. Tehát, hogy pont amikor lehajol az ember, akkor elkerülje ezeket a felfelé állókat. Ha nincs védőszemüveg, akkor meg nagyon óvatosan, lassabban kell mozogni, mert ami felfelé néz, azt nem látjuk. Szóval itt vagyok a kupac közepén, és felvetődik a kérdés, melyikkel mi a teendő. A legegyszerűbbel kezdem. Fille palack vagy PET. Nyitunk neki egy ilyen szelektíves zsákot, és miután meggyőződtük róla, hogy nincs benne folyadék, kicsit meg is van taposva, mehet bele a zsákba. Ez lesz majd még leválogatva a folyómentőközpontban, látjátok, ebben a maradék kis folyadék, arról gondoskodunk. Nem festék, nem higító. Mehet. Ezek szép palackok, ennél már megállok. Azért állok meg, mert látszik, hogy csúnya lerakódások vannak benne, valószínűleg ezt már nem lehet újra hasznosítani. A kupakot azért leszedem, ez értékes anyag, ez bemegy. A többi viszont
nyitunk egy külön zsákot, az pedig a kommunális, úgy mondjuk a kommunális hulladék, ami már lerakóba fog kerülni. Ez a kis palack oda megy. Ugyanoda kerül a kommunálisba, ez is, ezt nem lehet már újra használni. Ja. Hopp, találtunk egy fémet. Mi a teendő vele? Nincs értelme az erdőbe egy külön fémes zsákot hozni. Ezt a válogatóhelyen szépen le tudjuk majd válogatni. Hova megy? Szelektívbe. Tehát bedobom a PET palackok mellé. Ha észrevettétek, ennek az egész dolognak, hogy egy kupacba dobáltam a dolgokat, az a lényeg, hogy ne kell állandóan hajlongani mindenütt, és ne kelljen zsákokkal a vállon menni, mert az erdőben nem lehet, kiszakad. És akkor egy kupacban van, akkor el lehet végezni ezt a válogató munkát. Folytassuk. Ebben már nincs gyógyszer, valaha volt, talán hintőpor. Ez jó etilén anyag. Nem etilén, ez valami más, úgyhogy kommunális. Ez is egy kimondottan csúnya, koszos palack, nem lehet újra használni. Kommunális. Nem akarunk földet vinni magunkkal. Kommunális, polisztirol. És íme egy jó nehéz üveg, de ez teljes egészében újra felhasználható. Ennek egy külön zsákot nyitottam, óvatosan tesszük bele, nehogy széttörjön. Akik nagyon profik, nagyon advanced-ak, azok levehetik az üvegnek a kupakját, és attól függ, hogy fém, hogy műanyag mehet a szelektívbe. Ezek a etilén flaskák, be valahol mosószer volt. Itt láthatjátok a jelzést, hogy ez egy más anyag, mint a PET, de ez is mehet bele a szelektív zsákba. Azért meg kijöntöttem mindent bele, pihekönnyű. Most egy elég fontos fázis, ez a hogy kötünk meg egy zsákot. Egy szelektíves zsákot. Először is amennyire lehet teletesszük, de nem teljesen tele, mert nagyon fontos a csomó. Ha nem kötünk csomót rá, akkor amikor rakjuk, hozzuk, visszük, akkor kibomlik. És ezért megfújjuk két oldalt, tak, ezt egy kicsit rá nehézkedő, és akkor már is lehet rá egy szép kis csomót kötni, ne túl szorosat, hogy szelektálásnál ne legyen nehéz kibontani, és kész is van szelektíves zsák. Most hogyan tovább? Ugye megvolt ennek a területnek a tisztítása, ilyenkor azt kell csinálni, hogy az ember kitalálja, hogy hol a következő ilyen lerakat, ahova lerakja a zsákokat, és akkor ott folytatódik a dobálás. Tehát oda röpül minden, és aztán ott szelektál. Még felvetődik a kérdés, hogy ezt ugyan miért mondtam, illetve az, hogyha ezt valaki megtanulja, akkor körülbelül hogyan tud ehhez a dologhoz csatlakozni. Egyetem például a gyerekek tudják ezt csinálni, ugye az 5 ország egy folyó programban ez nagyon fontos. Hát nézzük meg, hogy kellő előképzettséggel tudják-e ezt a folyómentő akciót csinálni fiatalok. Lássuk. PET kupa utánpótlás csapata. Mind olyan srácok, akik már voltak PET kupán korábban, többször is, önkénteskedni. Megnézzük, hogy ők hogy haladnak. Ott is volt igen, még. Ott voltunk, arra még ott még van pár. Egyik ön kupak fenntott, a másik még dobálta. Igen. Aha. És akkor milyen zsák kell még nektek? Kommunálisos? Egy szelektív, ott van egy üveges, egy kommunális, az meg ki van, de nincsen sok belőle, szóval ezt kivisszük. Jó, oké. Hát összedobáljuk egy kupacba, aztán meg zsákokba szétszelektáljuk. Üveg, kommunális és szelektív szerint. Hát látjátok, hát ez így van. Ez a PET kalóz protokoll. De jó ég, még jön belőle? Igen. Anyám, Ez a borotvahab. nyom meg megint. Természet. Ó, nem Te sikerült jó beleraknom. Marit, bocsi, az... Hát így akkor telnek a már napjaink. borotvahab. Kösz, inkább marad a szakállam.
De gyógynövény kivonatot tartalmaz. Jaj, akkor jó, akkor mindenképpen felvetődik a kérdés, ugye, hogy miért, hogy a petkalózoknak miért vannak ugye kalózhajóik, hogy ebben mi az értelme. Hát gyakorlatilag most is egy olyan helyen vagyunk, amit nem igazán lehet elérni hajó nélkül. Tehát nagyon kint van, messze minden közúttól, és ezért a szállításhoz, meg ahhoz, hogy elérjük a helyszínt, hajó kell. Hoppá! Itt láthatjátok mi van, ha nem nincs megkötve egy csomóra, úgyhogy megkötjük csomóra mindjárt, és kiviszem, megmutatom még a hajót. Itt látható, ez 2 darab petkalózhajó egymás mellett, most az zászlós hajó a Petényi, és mellette meg a Logika. És itt van a gyűjtés. Ha megnézitek, akkor látszanak a szelektíves zsákok, a kommunális zsákok, és ott vannak a feketeövesek. Csani. És azt lehet itt látni ezen a felvételen, hogy ezt a területet közútról elérni nem lehet. Tehát ide ezt a partszakaszt például megtisztelni, csak úgy lehet, hogy az ember valami hajóval odaáll. Amúgy ez a hajó, amin vagyunk, ez is PET palackon úszik, mutatom. Itt lehet látni a leírását, Petényi, és ott vannak a tiszai PET palackok. Ezeken úszik. És nagyon fontos, hogy minden hajón külön van szelektív gyűjtés, tehát a hajón van kommunális zsák szemétnek, meg ugyanúgy van szelektív gyűjtés, és ez azért fontos, mert ugye miközben mi kajálunk, élünk, mi is igyekszünk minél kevesebb hulladékot termelni. Hát ez volt az oktató videósorozat újabb része innen a Tisza mellől. Köszi a figyelmet, sziasztok!